a jó kis forral, víz, dehogy forró, sima víz. Nem hiszitek el? Esküszöm, ott látszik, víz. Ugye? Betom annyi a forró, hogy látszol, sima víz. Köszöntök mindenkit nagy-nagy szeretettel. Elindult a Restart Extra, mert hát péntek van, ugye ilyenkor általában többen szoktunk lenni, de most egyedül vagyok. Ami reméljük, hogy nem tántorít el benneteket, hogy itt ragadjatok a TV képernyő előtt, és informatikáról értekezzünk a mai nap folyamán is, hiszen ugyebár van miről beszélni, történt a héten egy-két dolog, amiről mindenképpen említést kell tennünk, de természetesen várom a kérdéseket is, hogyha szeretnétek hozzászólni a műsorhoz, vagy akár kérdezni, mert mondjuk számítás technikával kapcsolatos problémátok van, akkor a képernyő alsó részén található egyik elérhetőség ilyen keresztül tudjátok felvenni velünk a kapcsolatot, megyek be a Skype-ra, tv.fixhd, ez a Skype cím, itt jelölhettek bennünket partnernek, és utána lehet csörögni, ha visszajelöltünk benneteket, illetve 444-513-49 ez a telefonszámunk, alapdíjas budapesti szám, ezen keresztül is csöröghettek nekünk, továbbá a Facebookon is várjuk a hozzászólásokat, facebook.com/fixhd, like, ha még nem tettétek volna, és akkor utána lehet kérdezni, vagy nem csak kérdeznem, hozzászólni is a témákhoz. Itt már jöttek is kérdések, illetve hozzászólások, ezekkel fogjuk mindjárt kezdeni. Eddig még elmondanám, hogy a weboldalunkon, a www.fixhd.tv oldalon keresztül is elérhető az élő adásunk. Tehát ha valaki kábel tévén keresztül esetleg nem tudná nézni a műsorunkat, akkor a neten keresztül viszont ezt mindenképpen meg tudja tenni. Vagy mobilon, táblagépen, okos tévén, tehát ilyen megoldások is vannak. Ugye ott pedig az m.fixhd.tv, illetve a smart.fixhd.tv címeket lehet használni. Apropó kábel tévé, majd csinálunk egy felhívást, hogy mindenkihez eljusson a történet, de már most előjáróban mondanám, hogy január elejétől a Digi ugye kábel szolgáltató analóg kínálatából kikerül a csatornánk, amiért nem kell igazából teljesen telesírni a párnánkat, hiszen a digitálisban ott maradunk, és hát ugye amúgy is a digitális televíziózás felé hajlik mindenki, tehát egy-két éven belül nagy valószínűséggel amúgy is meg fogják szüntetni az analóg tévésugárzásokat a kábel tévé szolgáltatók is. És hát sajnos már januártól mi nem leszünk elérhetők analógban, úgyhogy azoknak, akik analógban nézik a tévénket, tehát a fix tévét a Digi hálózatán, nekik mindenképpen, ha továbbiakban is szeretnék nézni a csatornát, valamilyen digitális bevű berendezéssel kell rendelkezniük, ezt a szolgáltató is tudja biztosítani, de vásárolni is lehet, illetve ha valakinek olyan tévé készüléke van, ugye a Digi hálózatán ráadásul ugye nincsenek kódolva az adások, tehát még csak előfizetői kártya sem kell hozzá, az ember vásárol egy digitális TV, tehát DVB-C tunerrel ellátott tévékészüléket, akkor a továbbiakban is fogja tudni nézni a csatornánkat. Aki viszont analógban néz bennünket, azt el kell, hogy keserítsem, hiszen januártól nem lesz nézhető a csatornánk az analóg kínálatban. Jó, pont, mert igazából most ezzel kapcsolatban túl sokat nem tudok mondani, mert jöhetnek a miért, meg az egyéb kérdések. Nincs miért, ez van. Természetesen a digitális kínálatban továbbiakban is elérhetőek leszünk, sőt, tovább megyek, januártól egy újabb szolgáltató is belép a körbe, ugye a Telekom hálózatán is elérhetővé válik a csatornánk, szintén digitális kínálatban, tehát IPTV-n, illetve DVB-C, tehát digitális kábel tévén is nézhető lesz a csatornánk sokak örömére, úgyhogy hát ott meg ugye alap, hogyha már digitális, akkor valamilyen olyan berendezéssel nézitek, ami alkalmas a digitális adások vételére. Jó, tehát ez egyfajta valamilyen szintű kényszer is, hogy mindenképpen fejlődjünk, és tessék beszerezni ilyen eszközöket, aki még analógba tévézik, mindenképpen érdemes megfontolnia, most nem feltétlenül miattunk, de úgy egyébként is, hogy digitális tévézésre vált, ugye a szolgáltatók nagy részén ez árbeni különbséget nem eredményez, tehát ugyanannyiért nézed a digitális csatornákat, csak jóval több adás elérhető egyébként, mint az analóg kínálatban, tehát még mit tudom én, analógban 21-22 csatorna érhető általában a legtöbb szolgáltató kínálatában, úgy digitálisan viszont 100 fölött vannak a digitális csatornák számai, tehát mindenképpen aki még analóg módon néz tévét, javaslom, hogy gondolkodjon el a digitálisban. Nem egy összeg, sőt, mint mondtam, ugyanannyiba kerül, maximum egy plusz berendezést kell vásárolni, ha a tévékészülék alapesetben nem alkalmas a digitális vételre, akkor egy set-top box segítségével lehet azzá tenni. De az új tévék már szerintem mindegyike tudja,
úgyhogy nem kell eltől természetesen rögtön a falnak menni, jó? Természetesen, ha kérdés van ezzel a kapcsolatban, vagy tudunk segíteni, akkor jelezzétek felénk, info@fixhd.tv és e-mail címen mindig állunk rendelkezésre, tehát oda lehet címezni akár ezzel kapcsolatos kérdéseket is, de mint mondtam, majd csinálunk egy közleményt, tehát ezt többször fogjuk nyomni, hogy azért úgy, ha most éppen valaki nem nézni a tévét, akkor azért a későbbiekben értesüljön róla, nehogy egyszer csak az legyen, hogy oda kapcsol, és nem mi vagyunk ott, és akkor jönnek majd nagy kikerekedett szemek, hogy há de miért nem? Ugye? Mint ahogy elő szokott ez fordulni. Jó, na, hát vágjunk bele akkor a közlemény után így a műsorba. Itt van Gábor, aki kérdezi tőlem, egy olyan kérdésem lenne, hogy Androidra van olyan alkalmazás, ami kiírja a jelenleg telefonba mentett wifi jelszavakat? Nem igazán. Eléggé döcög a telefonom, és szeretnék egy factory resetet, de jó lenne, ha nem kellene újra elkérnem például a munkahelyi wifi 32 karakterből álló jelszavát, stb. Hát alapesetben, hogyha te szinkronizálod a Google-be az összes beállításodat, már pedig mondjuk a 4-es Androidtól fölfelé már automatikusan, ha persze nem kapcsolod ki ezt a funkciót, akkor szinkronizál mindent, így a wifi jelszavakat is. Tehát gyakorlatilag, ha egy factory resetet csinálsz, és utána visszaállítod a tehát ugyanazzal a Google-ös hozzáféréssel fogod használni a telefonodat, akkor elvileg a beállítások is visszaállnak, tehát a wifi jelszavak is, vagy wifi beállítások is a régi módon lesznek elérhetőek. Jó? De amúgy nem tudok így hirtelennyében ilyet, hát a Google Play-be körbe kell esetleg nézni, hogyha esetleg régebbi telefonod van és még nem 4-es vagy a fölötti operációs rendszerrel, tehát Androidban rendelkezik, akkor szerintem lehet ilyen találni, de így fejből én most nem tudok neked mondani, persze ha valaki tud, akkor segítsünk Gábornak. Aztán másik kérdés, hogy holnap ugye munkanap, lesz-e restart? A válaszolat előre is köszönöm. Az lehet, hogy munkanap, de nekünk nem. Vagy hát nálunk nem úgy megy, ugye itt a tévében, ha megszokhattátok, hogy mi például vasárnap is dolgozunk, tehát van műsor, ugye gumiszoba, tehát az, hogy most munkanap-e valami, vagy nem munkanap, az nálunk ez nem feltétlenül befolyásolja azt, hogy most éppen milyen műsor megy. Nálunk a heti műsortükör az gyakorlatilag majdnem minden esetben ugyanúgy néz ki. Restart hétfőtől péntekig van, az, hogy most vasárnap, vagy mi a szombat munkanap, attól még restart nem lesz, illetve lesz csak ismétlésből, mert jól tudom, akkor van restart. Nem, nincs restart, azt hiszem szombaton, délelőtt van restart, ugye általában akkor a mai műsor ismétlését nézhetitek meg. Este szombaton nincsen restart, úgyhogy nem lesz restart, mert Vendike pihenni fog. Vendike majd akkor fog dolgozni, amikor majd úgy egyébként dolgozni, vagy nem kell majd dolgozni, mert azt hiszem, hogy most szombatot azt azért kell ledolgozni, hogy az elsei, nem az elsejét, mert az amúgy is munkaszüneti nap, hanem a 31-et, de nem a másodikát, ugye? Mert ha jól tudom, akkor a másodika, így van, másodika péntek, tehát január másodika, az lesz majd munkaszüneti nap, mert ugye elseje majd, ami egyébként munkaszüneti nap, az csütörtökre esik, ugye az új év első napja, és péntek a második, azt dolgozzák le, akik ledolgozzák, ugye mi az most szombaton, viszont én meg majd másodikán leszek restarttal, tehát nekem nem kell ledolgozni, de ugye ez nem csak a restartra vonatkozik, hanem ugye egyébként is. Ugye, kicsit kavarodik a történet, de mondom, tehát ez általában így szokott lenni, hogyha megnézitek itt a műsorokat nálunk, akkor ez nem befolyásolja, hogy most éppen ünnepnap van, vagy nincs ünnepnap, kivéve a nagyon nagy ünnepnapok, tehát ténylegesen mit én karácsonykor, azért azt gondolom senki nem várja el, hogy itt szentestején restartot fogok csinálni, meg utána 25-26-án sem valószínűleg, viszont 20... nem, azon a héten már nem lesz, tehát hétfőn meg kedden lesz majd a karácsony előtt restart, és azon a héten már nem lesz. Rákövetkezendő héten pedig gyakorlatilag szintén hétfőn kedden, és ott majd egy pénteki napon is lesz restart, jó? Na, így lesz a rend, hogyha valaki esetleg kíváncsi, hogy mikor lesz élő adás, ettől függetlenül természetesen nem élő, de valamelyik korábbi adásunkat mindenképpen láthatjátok, hogyha ide kapcsoltok. Jó, Laci írja nekünk, hogy Chrome frissült, 39-es verzió, 39.0.2171.95 MS verzióra frissült Lacinál. Én nem tudom, hogy nálam éppen milyen verzió megy, de mindjárt megnézem. Nálam is ugyanez a verzió megy, ráadásul ennek a 64 bites verziója, mert én 64 bites Chrome-ot használok, úgyhogy így van, tessék frissíteni, aki esetleg valamiért még nem tette volna, bár igazából magától frissül a Chrome, tehát nem kell nagyon kézzel frissíteni, tehát ha valaki használja, akkor automatikusan frissül neki a böngésző a
legfrissebb verzióra. Aztán egy kritika, amiket ugye én itt leszoktam nyelni, vagy nem tudom igazából, hogy mit mondjak, de már 500-szor elmondtam, hogy én nem fizet nekem senki azért, hogy én egy-egy terméket reklámozzak, vagy kiemeljek. Én általában a tapasztalataimat szoktam elmondani, illetve tanácsokat szoktam adni, ajánlásokat szoktam mondani, ha már kikéritek a véleményemet. És természetesen, mint mindig jönnek az ezzel kapcsolatos hozzászólások, hogy miért ezt ajánlom, miért nem azt? Hát azért, mert én ezt ismerem, és nem azt. Tehát ez ennyire egyszerű, ez a történet, ugyanis kedves Vendel, muszáj mindig az Intel processzorokat ajánlani, az AMD a smafu? Nem smafu, csak én nem, nincs tapasztalatom AMD-vel, világ életemben. Intelt használtam, egyébként teszem hozzá, hogy ha jól emlékszem, akkor itt a tegnapi kérdés az pont egy olyan kérdés volt, hogy valaki egy Intel Core 2-est szeretne kicsit korszerűsíteni, és hogy miért ajánlottam. Valószínűleg, ha ő is Intelt használ, akkor gondolom, én ezen a platformon szeretne maradni, de nem feltétlenül, de ha már kikérte a véleményet, én elmondtam rá egy véleményt. Nem, higgyétek el, hogy én nem azért mondom ezt, mert itt az Intel lehet, hogy esetleg itt nekem itt tömködi a zsebemet, hogy én mit most az Intel processzorokat reklámozom, bár így lenne, de nem így van sajnos. Úgyhogy nem smafú, csak egyszerűen én nem ismerem. Most az, hogy itt írod, hogy persze tessék utána nézni és képben lenni az AMD felül is, ha már gépekkel foglalkozol és gépekről kérdeznek téged, nem csak az Intelről, de az AMD-ről is tudj, ne légy egyoldalú. Köszönöm. Én meg köszönöm szépen a kritikát, egyáltalán nem vagyok egyoldalú, pont, hogy mindig azt szoktam mondani, hogy mindenki saját maga döntse el, illetve nézzen utána, hogyha vásárol egy gépet, mert az, hogy én mit ajánlok, az egy dolog, de te fogod használni azt a gépet, innentől kezdve. Az, hogy én ajánlok valamit, azt most nem muszáj megfogadni, én csak azért ajánlom, megkérdezitek. Ennyi. Most az meg már, akkor hagyj én döntsem, hogy mit ajánlok, nem? Tehát most ne csináljunk már minden ilyesmiből problémát azért, mert valaki ilyen párti, én meg másmilyen párti vagyok, bár még ez se igaz feltétlenül, akkor most én fogjam be a számot, hogy mindkettőt ajánljam, vagy tehát, vagy most akkor itt ülünk 3 órán keresztül, és akkor mindenről mindent elmondok, nem? Nem, mert én sem vagyok lexikon. Tehát én sem tudhatok mindent, sőt az Intel processzorokról sem tudok mindent, tehát hogy mert feleslegesnek tartok ezeket az információkat magamban raktározni, hiszen annyira gyorsan változik a számítástechnika, meg úgy egyáltalán az egész világ, hogy nem is lehet nagyon képbe lenni. Tehát így is néha hiányosságokat fedezek fel magamon is. Természetesen, ha bárki ezzel kapcsolatban valami hülyeséget mondani, nyugodtan ki lehet javítani, tehát nem vagyok én tévedhetetlen. De hagyjuk már ezt, hogy ez mafu, meg miért kell nekem így, meg miért kell nekem úgy. Hát most figyelj, én vagyok itt, én ezt mondom. Ha te leszel itt, akkor te majd egy AMD-ket mondasz, jó? Ennyi. Na, hát komolyan mondom. Van egy telefonálónk, ugye? Gábor, ha minden igaz. Szia, Gábor! Halló? Halló? Én hallom, hogy visszahallom magam. Halló, szia, ha én vagyok vonalban, Anikó vagyok, nem Gábor. Üdvözlet, Anikó. Na, csak én azt az információt kaptam, hogy Gábor, de akkor szervusz, Anikó. Nem Gábor, Anikó. Ja, Fehérvárról. Én Gábort értettem, bocsánat. Nem, Fehérvárról. Kitisztítom a fülemet, mert lehet, hogy... Letisztál. Oké. Okay. Szia, Anikó, Fehérvárról. Parancsolj. Így van. Figyelj ide, én nem számítógépes dolgot szeretnék kérdezni, csak pontosítani szeretném, amit mondtál, mert félrevezeted a nézőket, hogy holnap a december 24-én dolgozzuk le, igen? A január 2-át, viszont ma január 10-én. Akkor bocsánat, megint csak megkövetem, köszönöm szépen, hogy kijavítottál. Nem tudom, mert ugye mi nem így dolgozunk itt a tévében, úgyhogy nekünk nem szombaton van a munkanap, meg nem úgy dolgozzuk le, de oké, akkor így már érthető. Oké, csak hogy a nézők is. Elnézést, ők mondjuk tisztában vannak ezzel biztos, mert okay, mindenki rendben. Így dolgozik. Rendben, köszönöm szépen, hogy kijavítottál. Köszi szépen, ne szia, harapj, Anikó. Sziasztok, dehogy harapszom. Jó a műsor, hello. Köszönöm, hello, szia. Na, látod, miket tud meg az ember? Jó, akkor ezt is tisztába tettük. Igen, furcsa, mert tényleg mi másképp dolgozunk, úgyhogy nem tudom ezt igazából így pontosan. Oké, megyünk tovább. Lajos, szevasz, Vendi, a Fix HD vajon szerepel a műholdas T-Home kínálatában? Nem szerepel, Lajos. Műholdra nem megyünk. Nem megyünk. Sajnos nem engedhessük meg magunknak, hogy műholdra menjünk, ez a szomorú valóság.
az igazság, bár nem tudom mennyire szoktak, vagy illik, vagy lehet, vagy nem is tudom ilyet mondani, de tényleg erről van szó. Az egy külön platform, ugye a műholdas televíziózás, ez egy kicsit drágább műfaj, mi még nem tartunk itt, maradjunk ennyiben, de reméljük, hogy hamarosan ott tartunk, és akkor majd ott is elérhetőek leszünk. Az biztos, hogy a digitális kínálatban viszont kábel tévén elérhetőek leszünk. Jó, tehát műholdon ne is keressetek minket, mert egy műholdon se vagyunk fönt. Még. De remélhetőleg majd hamarosan valamelyiken fönt leszünk. Jó? Jó, Vas Zoli is ezt írja, hogy a december 24-én, de durva, hogy 24-én dolgozni, akkor viszont várjál, mert lehet, hogy nekem is dolgozni kell a 24-én, szent este előtt így lehet, hogy restartolnom kéne. Na majd meglátjuk, hogy hogyan alakul, bár elvileg nekünk nem kell, de jó, majd ez itt kiderül. Oké, újabb telefonunk van. Halló, halló, szia! Halló! Halló! Te december 24-én dolgozzák le, olyan szombaton. Igen, az előbb ezt megbeszéltük. Kösz szépen, mikor. Oké, viszha. Ennyi? Jó, akkor... jó, most akkor nehezen lovagoljunk, jó? Én is tévedhetek, mint mondtam, pont ezzel kezdtem az előbb, hogy én is vagyok tévedhetett, tehát bocsánat, megint tévedtem. Töröljük, vagy nem tudom, forgassuk vissza, kezdjük előről, vagy hogy töröljük ki? Elnézést, mit kell tennem, hogy megbocsássatok? Hm? Na, menjünk tovább, megint írják, jó? Oké, aztán András írja nekünk, kérlek Vendi, ellenőrizd a streamet, mert szaggat, nem kritika, csak kérés. Kérlek, ismertesd a közleményt is. Figyelj, András, majd visszanézed az ismétlésből akkor, meg majd aki nézi, az majd meglátja. Hogy ne mondjam el azért, mert lemaradtál az mondat első feléről, tök mindegy mi miatt, azért, mert szaggatott, vagy nem szaggatott, vagy tök milyen miatt. De hagyd ne játsszak ilyen papagájt, mert akkor gyakorlatilag most ezt felvesszük, ezt az egyperces blokkot, én hazamegyek, és akkor csak ezt ismételgetjük. Tehát, hogy érted, hogy itt egy élő műsorról van szó. Tehát nem kritika, meg nem izé, értem én, csak tehát érdemben kéne dolgokkal foglalkoznunk. Az, hogy szaggat, hát azzal meg ugye már mondtam, hogy az nagyon sok mindentől függhet. Egyelőre te vagy az első, aki ezt ma jelezte nekünk, hogy szaggat. Próbáld meg a másik streamünket nézni, akkor az SD-t, az kevésbé szaggat. Én most itt nézem a HD-t, de nekem az se szaggat. Úgyhogy ez valószínűleg egyéni probléma, amit korábban volt múlt héten, vagy múlt hét előtti probléma, hogy elég sokaknál szaggatott, az ugye megbeszéltük, hogy mitől volt, hogy a mi szerverünk egy alhálózat, mi alhálózatunkat, amin a mi szerverünk is van, azt az hálózatot terhelték, tehát valami terhelési probléma volt, és ezért volt az, hogy bizonyos helyeken, illetve gyakorlatilag akkor szinte mindenhol akadozott, az a helyzet már megoldódott, most nem amiatt szaggat, ha szaggat, azt azért most már látnánk, hogyha lennének ilyen problémák, mostanában nincsenek ilyen problémák, úgyhogy ha valakinél szaggat, az valószínűleg valamilyen egyéni probléma. Vagy a géped nem bírja, vagy az internetes sávszélességet kevés, vagy valahol a szolgáltatód és a mi szolgáltatónk között van probléma, ezt én nem tudom sajnos megoldani. Tehát mi tőlünk a jel jól megy ki, az, hogy kihez hogy érkezik meg, erre sajnos nekünk nincs befolyásunk, tehát én ezzel nem tudok mit csinálni. Jó? Egy biztos, ilyenkor, ha általában mindenki a HD-t nézi, mert jobb minőségű, tessék megnézni az SD-t is, az ugye sokkal kisebb sávszélességet foglal, sokkal kevesebb gépigénye van, azon nem szabad szaggatnia. Ha valakinél az is szaggat, akkor meg tényleg már nagyon elavult gépe lehet, vagy nagyon kevés internetes sávszélessége. Úgyhogy ennyit tudok ehhez hozzátenni, jó? Tehát nem mindig minket tessék bűnbakként előterjeszteni, vagy nem tudom elővenni. Jó, folytassuk. Mi ez? Ja, hogy ez nem az, jó. Rendben, megyünk tovább. Józsi, de nekünk szia Vendi, nagyon meleg az alaplapi videókártyám hűtő bordája, letiltottam, amikor vettem cserélhetőt, okozhat-e valami problémát? Nem okoz. Hát ha letiltottad, akkor elvileg nem működik. Ugye? Tehát ő gyakorlatilag olyankor kikapcsolja az alaplapi videókártyát, így hát az nem működik, tehát az nem kéne, hogy melegedjen. Hm? Meg amúgy is, tehát az, hogy melegszik a hűtőborda, az a dolga neki. Ugye azért van a hűtőborda rajta egy adott eszközön, hogy elvezesse a hőt. Tehát logikus, hogy a hűtőborda az forró lesz. A processzor alatti hűtőborda is forró, azon még ráadásul plusz van egy ventilátor, hogy el is vigye a hőt a hűtőbordáról, ettől függetlenül az nagyon forró. Tehát ez a feladata, hogy átvegye a forróságot a processzor felületéről,
ugye a videókártyák esetén a GPU felületéről, és elvezesse a hőt onnan. Tehát persze, hogy a hő, ugye, hát aki egy kicsit tanult fizikát, az tudja, hogy azért az energia megmaradás törvénye szerint annak a hőnek valahova mennie kell. A hűtőbordába megy át ideiglenesen, aztán persze onnan majd tovább a ventilátor, ugye, tovább löki onnan, és akkor az valamennyire hűti. Tehát az nem gond, ha melegszik. Jó? Meg az, hogy maga egy eszköz, ami működik, melegszik, az is természetes. Persze, hogyha túlmelegszik, tehát az üzemi hőmérséklete meghaladja a gyárit, akkor gyakorlatilag, vagyis hát a gyári értéket, akkor ott problémák lehetnek, de nem valószínű. Általában ilyenkor azért annak van valami jele. Tehát valami instabillá válik a gépen, vagy ne agyisten szól a gép, vinnyog, újraindul, kikapcsol, kékhalál, és meg annyi egyéb formája van, hogyha valamiféle instabil működést produkál. De ha nincs semmi gond, csak szerinted meleg, mert hozzáértél és forró, hát ez természetes, tehát hogy ettől még nem kell megijedni, jó? De ha letiltottad, azzal meg nem okozol vele problémát, tehát ugye akkor nem használod, tehát innentől kezdve mi baja lehet? Semmi. Tehát, hogy jó? Oké. Figyelj, kell, tehát a felkiáltó jelölés a kell, tehát figyelj, Wendy, most szombaton december 24-én dolgozunk le, tehát, ha tehát te nem dolgozol a 24-én, ezt mondtad, akkor neked most is, azaz holnap dolgoznod kell. Várunk a kamerák el, és ha én szabadságot veszek ki, ha kell is, tehát, hogy komolyan egy csomóan, és ez persze most nem örülök neki, hogy a restartba kell, meg én nem vagyok ezen úgy kiakadva, csak nem tudom, hogy egyes emberek mit gondolnak, hogy miről én robot vagyok például, tehát, hogy nekem, én nem emberből vagyok? Tehát, hogy nekem nem jár a pihenés? Nekem kötelező itt lenni, meg úgy ilyenek? És az, hogy 3 éve nem voltam szabadságon, meg ilyenek? Tehát, hogy az nem zavar senkit? Bezzeg, ha valaki nem menne el szabadság, meg nem venné ki a szabadságot ugye más munkahelyen. Tehát, hogy azért kicsit lassabban az agarakkal, jó gyerekek? Tehát, hogy ez nem egy ilyen kényszer műsor nekem, hogyha arról van szó. Én itt nem az, hogy szívességből vagyok, de tehát, hogy na mindegy, hagyjuk is ezt, tehát hogy kicsit próbálj már meg leszállni a magaslóról, kedves nézők, ezt azoknak mondom, aki úgy gondolja, hogy én itt kötelező jelleggel vagyok, és azért vagyok itt, hogy az ő igényeit kielégítsem, tehát hogy nem teljesen. Jó, na folytassuk egy hírrel, ami viszont kicsit érdekesebb hír, és meglepő hír, bár annyira nem meglepő egyébként teszem hozzá, tehát ez számítható, számíthattunk rá. Kivonul a Google Oroszországból, képzeljétek el. Kivonul a Google tehát Oroszországból, ők az elsők, de véletlenül nem az utolsók. Életbe lép az a törvény ugyanis, amely megköveteli, hogy orosz állampolgárok adatait tároló szervereket csak orosz földön lehessen tárolni. A Google hamarosan bezárja tehát Oroszország irodáját, a lépés pontos okát nem árulták el, de vélhetően a Putyin kormány több, az internet szabadságot korlátozó intézkedése áll a háttérben. A Kreml nemrég kötelezővé tette, hogy az orosz bloggereknek regisztrálnia kell a hatóságoknál, hamarosan pedig elfogadják azt az új törvényt is, amely előírná, hogy az app fejlesztőknek, a honlap tulajdonosoknak, hogy orosz állampolgárok személyes adatait tároló szervereknek Oroszországban kell lenniük. Kicsit paranoiás nemzet, de jó. Vagyis az oroszok csak úgy tudják használni például a Facebookot, a Twittert, vagy a Googlet, vagy más cégek szolgáltatásait, ha azok kiépítik az orosz tároló kapacitásukat, vagy bérelnek egyet, így viszont gyakorlatilag az orosz hatóságoknak is hozzáférést kell biztosítaniuk az állampolgárok adataihoz. Tehát, hogy ez milyen szép egyébként, nem? Tehát, hogy ugye gyakorlatilag, hát én is tudok erre mit mondani igazából. Tehát annyira szívesen kommentálnám, csak ez nem az a műsor, tehát egy gumiszobában. Most olyan hangulatom van ezek után egyébként, hogy egy gumiszobában olyan szívesen kommentálnám az ilyen dolgokat, és nem, 18-as karikával ellátott képernyőn nagyon szívesen nyilatkoznék róla, de megpróbálom picit visszafogni magamat, tehát, hogy igazából az szúrja az oroszok szemét, hogy külföldön vannak ezek a szerverek, és ezáltal az adatokat, akár a CIA, vagy az NSA, vagy tök mindegy ki, hát ugye ezek ugye ilyen összeesküvés elméletek, hogy rálátnak, meg figyelik, meg megszerezhetik, meg nem tudom. És akkor gyakorlati, ami egyébként nem így van, tehát a ha az mindig ott van, de nem foglalkoznak ezzel úgy kimondottan. Ezek csak ugye állandó rémizgetések,
hogy a világ sajtóban, hogy az embereket így figyelik állandóan. Obama ugye ott ül, és folyamatosan nézi mindenkinek az e-mailjeit, és lehet, hogy még válaszol is rá. Tehát, hogy mindegy, tehát elmentek otthonról valószínűleg, és ezért Oroszországba kell lenni azoknak az adatoknak, nehogy külföldön legyenek, nehogy véletlenül, nem tudom, Szergej, egy amerikai szerveren legyen az ő, nem tudom, fényképe tárolva, mert akkor ott nagyon az nemzetbiztonsági probléma már. De Oroszországban viszont a hatóságoknak hozzáférést kell biztosítani, tehát azért Putyin bácsi viszont mindenre rá akar látni. Szép ország, mi? Szép ország. Mi meg megyünk utánok, ugye? Hát. Na kérem szépen! Tehát, mindezek után érthető, hogyha a Google aggódik a szerverein található hatalmas mennyiségű információ miatt, a bezárandó irodánál dolgozó mérnökök előre láthatóan a vállalat más divíziónál folytatják majd a munkát. Nem csak a Google-nek gyűlik meg a baja Oroszországgal, az Apple ugyanezen rendelet miatt január 1-ig kapott határidőt, hogy szerverének egy részét orosz földre telepítse, ellenkező esetben megszüntetik az iCloud felhőszolgáltatás az országban. Hasonló konfliktusba keveredett a Facebook, a Twitter is Vlagyimir Putyin kabinetével. Ugye milyen szép? Tehát, hogy azt gondolná az ember, hogy az internetes szabadság, de most nem is csak az internet, de úgy 2014-ben, ugye a 21. század, nem is tudom, hajnalán vagyunk, vagy nem is hajnalán, hanem már benne vagyunk gyakorlatilag, hogy pont arról szól, egyfajta globalizáció zajlik úgyis a világban, akaratlanul is, és ez most itt nem feltétlenül kell, hogy lerombolja a nemzeti tudatait az embernek, még mielőtt bárki ezt kezdi el előszedni, azért meg globalizáció van valamelyest, és ugye ezáltal például az internet ugye nyújtja azt a szabadságot, hogy először is tök ingyen beszélhetünk mondjuk amerikai ismerősünkkel, vagy tengeren túli, vagy bárkivel a világon, akár orosz ismerőseinkkel. Ugye, mert az interneten keresztül ezt bármikor megtehetjük, és nem nagyon kerül ez nekünk pénzünkbe, mint régen csak telefonon tudtad megtenni, vagy azelőtt meg csak akkor, ha találkoztál vele. Tehát ugye felgyorsult a kommunikáció, felgyorsult a világ, eltűntek legalábbis virtuálisan a határok. Ehelyett bizonyos országokban pont, hogy egy kicsikét úgy azt gondolják, hogy hát akkor baj lesz, hogy itt ennyire határtalan a világ, akkor mi lesz a mi kis hatalmunkkal, ugye? Tehát jöhetnek ezek az ilyen Putyin és társai, akik úgy, jajaj, huha, hát mi lesz akkor, most nem fogok tudni rálátni az embereimnek, vagy az a népemnek a nem tudom, adataira. Mi az, hogy az NSA persze rálát, vagy Obama rálát, Szergej adataira, én meg nem. Ugye? Tehát ez az atya úristen, komolyan mondom, tehát mintha éjszakkor, tehát ez komolyan, ez kezd a példa lenni. Én nem akarok ilyen politikai irányba elmenni, mert pláne nem az a műsor, de az, hogy tényleg az egy dolog, hogy megszoktuk már, vagy legalábbis mi itthon csak látjuk külső szemlélőként, hogy mi zajlik mondjuk egy-két országban, főleg keletebbre, tehát Észak-Koreában, Kínában, stb. De az oroszok is ezt kezdik, és az, hogy mi meg velük pacsizgatunk, meg így efelé haladunk. Hát én nem tudom, azért, ha itt ilyen történik ebben az országban, akkor én azt hiszem veszek jegyet nyugatra. Tehát, mert ez így nekem nem tetszik. Persze van, akinek meg a nyugat nem tetszik, hát nem tudom, nekem a liberálisabb hozzáállás az inkább tetszik, mint az ilyen zsarnokoskodó, egy valaki maga alá, nem tudom, hatóság, hagyjuk, nem is, mindegy, majd ez egy másik műsorban, jó? Csak furi. Furi, hogy szépen amit felépítenek, és ami működteti az internetet, meg ugye hát a világon azokat a szolgáltatásokat, amiket nap mint nap használunk és élvezzük előnyeit, ezzel egyébként mennyien fújnak, meg úgy egyáltalán, de mégis használják, és akkor vannak bizonyos kormányfők, meg nem tudom, országvezetők, akik meg egyenesen meg fogják ezt akadályozni. Hát szép, ennyit a fejlődésről. Vissza a középkorba szerintem mindenkinek adjunk szakócát, és akkor lehet ütni azzal egymást. Mit okos telefon, hagyjuk már. Ugye? Hozzázogok egy kőt, aztán jött egy üzenetet, tessék. Mit okos telefon, hagyjuk már. Tényleg. Szerintem az áramot is kössék ki, minden autókat is szüntessék meg, szerintem ne lehessen autó járni. Vissza, újra szekérrel, lovon. Jaj, mamám, fura ez a világ nekem. Vagy csak én vagyok ma ilyen érzékeny ezekre? De szerintem nem. Na, itt van Feri. Szevasz, Feri!
Szervusz vendég, olyan kérdéssel fordulnák hozzád, igen? Hogy van egy routerem, aminek a switch portjára rá van kötve egy másik router, mint switchként. Uh-huh. Már ez egy másik szobában van. Igen. Viszont a második routerre rákötöttem egy okos tévét. Uh-huh. És az első routeren pedig lenn megvan osztva egy mappám, és annak a mappa tartalmát nem látom a második routerem megosztott tévén. Ez mitől lehet? Hú, várjál, de hogy van pontosan összekötve? Tehát a router, a második routernek csak a LAN portjait használod, ugye? Tehát a WAN portját nem használod, vagy az internet portját? Nem használom, mert valahol az interneten olvastam, hogy ha nem használok egy régebbi fajta routert, az tulajdonképpen egy switchbe át lehet kötni. Abszolút, működhet switchként, de akkor csak a LAN portjait használd, és ugye DHCP-t, ilyesmit le kell tiltani abban a routerben, hogy ne ő osszon IP címet azoknak a gépeknek, amik rá vannak dugva, hanem gyakorlatilag a másik routerből, tehát gyakorlatilag ugye arról a hálózatról az első router osszon ki IP címet, és tényleg csak switchként funkcionáljon. Ha ez így van összekötve, akkor ugye egy hálózaton van, tehát látnia kellene az okos tévét, vagy az okos tévének is az internetet, meg a gépeket is, meg mindent. Ez akkor nem működik, hogyha mondom a WAN portja is használva van, tehát esetleg azzal van összekötve, azt nem szabad, mindenképpen LAN és LAN. Tehát ott akkor igazából három portot tudsz a routerből használni, nem négyet, mert van egy uplink port ugye, tehát az egyik LAN portját a másik routernek a másik LAN portjával össze kell kötni, és akkor utána még három portot fogsz tudni használni, és azon a második routernél a DHCP-t azt le kell kapcsolni. És akkor utána ennek működni kell. Egyébként mi is használunk itt az egyik irodában egy ilyen, pont ugyanezzel a megoldással, egy router switchként, és tök jól működik. Akkor lehet, hogy én ott hibáztam, mert én a WAN portjába beledugtam a második router, tehát a második router WAN portjába bele van dugva az első routernek az egyik switch portja. Akkor igen, igen, alapesetben igen, hiszen akkor a routered, a második router is csinál még egy alhálózatot. Tehát nem kell még egy alhálózatot csinálni, hanem az első router által létrehozott hálózatot is tudod használni switch-el a másik routerrel, de akkor a WAN portot azt nem szabad használni, tehát csak a LAN portjait szabad használni. Érted? Mert így csinálsz még egy alhálózatot, és az alhálózat már, bár visszafele egyébként pont kéne látszódnia, de ott már azért lehetnek problémák, ugye az okos tévéknél azért a különböző IGMP-s, úgynevezett IGMP-s csomagok azért nem biztos, hogy átmennek így alhálózatok között, tehát nagy valószínűséggel lehet, hogy azért nem látja rendesen, de ha LAN-ba kötöd össze őket, akkor nem lesz gond, akkor biztos, hogy át fog menni. Jó? Tehát ne használd magyarul azt a routert routerként, a másik routert, csak switchként, tehát ergo a WAN portjába ne dugd semmit, csak a LAN portjába, és a DHCP-t ettől függetlenül tiltsd le, mert DHCP-n az ő még majd akar IP címet osztani, ne osszon, hanem várja az első routertől az IP cím osztást, az meg át fogja engedni magán, hogyha nincs még egy DHCP szerver, úgymond, ami a router lenne alapesetben. Jó? Érdem, mert hogy így, hogy a WAN portba dugtam be a második routert, tehát a második routeren megosztott gépek, amik rá vannak dugva, azok működik az internet minden, tehát... Igen, csak alhálózaton keresztül megy, tehát gyakorlatilag ugye a router az azt csinálja, hogy úgynevezett NATolással, tehát IP cím fordítással elérhetővé teszi a LAN portjára dugott gépeknek az internetet. Ha arra rádugsz még egy routert, meg ne adjis arra még egyet, meg még egyet, meg még egyet, akkor tudsz csinálni alhálózatokat, de mindenhol NATolás fog történni, tehát ilyen többször fordítod át a címeket, először idő után nagyon lassú lesz, másodszor pedig ezek a hálózatok nem látnak utána egymásra rá rendesen. Tehát ami előtte van, az nem látja ami mögötte van azt. Ami mögötte van, az látja az elsőket igazából, bár tűzfal kérdése, mert ez meg routerenként változik, hogy milyen tűzfal van benne. Alapesetben a leghátsó látja az összes többi előzőt, viszont a legelső nem lát hátrafele már. Tehát egy másik alhálózatra nem lát rá. Érted? Tehát azért van az, hogy ha egy hálózat, és az lenne a legjobb, ha egy hálózaton lenne az egész, akkor viszont a WAN portját nem tudod használni annak a routernek, tehát nem szabad használni. Értem, mert úgyis le akarok cserélni ezt a második routert egy switchre. Mert az nem a célszerű egyébként, de igazából így módon valóban lehet használni a routert egy switchnek egyébként. Értem. Ha viszont veszek egy switchet, akkor ott adott a dologot, ugye a első routerből, a egyik portjából kihozom a LAN kábelt, azt bedugom a switchnek az egyik portjába,
és onnan elvileg oda-vissza mindenki mindent fog látni. Így van. Ami az aláhozaton van rajta. Pontosan, ez így fog történni. Jó, köszönöm szépen a segítségedet. Oké, nincs mit. Hello, hello. Köszönöm, szia Feri. No, megyünk tovább. Várjuk továbbra is a Skype hívásokat is, persze telefonon is nyugodtan csöröghettek, és Facebookon is lehet írni. Azt mondja, hogy szoftvereket ajánlotok itt, illetve okostelefonokat. Máris szomszéd egy oktakóros androidos 4.4-es smartphone-t ajánl. De ezek a klóntelefonok, gyereke. Szia, vendég, kérdésre fordulnék hozzád. Ismerőseim már jó páran rendeltek Kínából telefon. Most én is rászántam magam, és rendeltem egy készüléket, be is linkelném. Pár szóban mondanál véleményt a készülékről, mennyire megbízhatók ezek a kínai telefonok. Hát ugye ezt már párszor én beszéltem erről nektek tök általánosságban, hogy mi a baj ezekkel a készülékekkel. Hogy igazából semmi különös, de valamiben mégsem olyanok, mint a márkások készülékek, és leginkább ugye itt a support az, ami itt a legnagyobb problémát okozza. Tehát ha nehogy Isten probléma lesz ezzel a készülékkel, hova viszed, ha te Kínából rendeled? Tehát hova fogod vinni? Egy általános GSM szervizbe valószínűleg, ahol vagy meg tudják csinálni, vagy nem, vagy van hozzá alkatrész, az attól függ, mi van benne, ugye, tehát milyen alkatrészek vannak benne, vagy nem. És akkor viszont így jártál, ha nem tudják megjavítani. De persze, ha működik és nem kell szervizbe vinni, akkor semmi gond nincs vele. Ami még azért kiemelendő itt általában ezeknél, amire nagyon kell figyelni, az, hogy például milyen hálózatokat használ. Ugye most nagyon sokféle GSM hálózat van, és Magyarországon is az különböző szolgáltatók például más-más frekvenciákat használnak a bizonyos szolgáltatásokhoz. Amennyire látom, például ennek a telefonnak a gyenge pontja, mert az, hogy Octa-core processzor van benne, ami egy nagyon szépen hangzik, de maradjunk annyiba, hogy ugyanúgy 4 magos processzor van benne, csak 2x4 mag, tehát két maga, vagy a 4 maga CPU-nak, 4 maga a GPU-nak, ugye a videókártya gyorsítónak, csak ilyen szépen hangzik, hogy Octa, tehát ez már 8 magos, a francokat 8 magos az, 8 magos mobil processzor még ebben a formában így nincs, csak néha így hívják őket, hogyha tényleg tartalmaz, tehát 4 magos a grafikai processzor és 4 magas a CPU is. Aztán a másik, ha jól látom, gyenge pontja az, hogy 3G-s. Tehát egy mai telefonnak már az illik tudni a 4G-t, ugye? Mondjuk az árát tekintve, meg ugye egyáltalán persze, hogy egy ilyen árkategóriában nem várjunk túl sokat egyébként a készüléktől. 8 megapixeles kamera van benne, az manapság azért úgy elvárás, 1,7 GHz-es processzor van benne, és 4.4.2-es Android. Jó, hát mondom, a frekvencia az, amit kérdés, tehát, és ezt nem véletlenül emelik itt ki egyébként, hogy például a 3G-nél a 850-es, illetve a 2100 MHz-es tartományt használja. Azt, ha jól tudunk, csak az egyik szolgáltató használja itt Magyarországon például 3G-nél. A 2001-es, a 850-es szerintem nem is használják. Tehát magyarul kapásból nem biztos, hogy nem tudom milyen szolgáltatónál vagy, de lehet, hogyha pont annál a szolgáltatónál vagy, aki nem a 2,1 GHz-es tartományt használja, illetve 2100 MHz-est, akkor lehet, hogy például a 3G nem is fog menni a telefonodon. A 2G-nél, ha jól látom, mindegyik megvan, tehát ott 850, 900, 1800, 1900, tehát ne telefonálni fogsz tudni, mivel meg 2G-n tudsz internetezni, az Edge-ben merül ki körülbelül, tehát az egy elég lassúcska lesz. Tehát ilyen problémák lehetnek. Tehát Magyarországon forgalomba helyezett és Magyarországon engedélyezett készülékek esetén biztos, hogy tudják azok a készülékek, amik itthon kaphatóak, az összes hálózattal kompatibilisek. Tehát olyan a bennük lévő tuner, ami alkalmas a magyarországi hálózatok használatára. De mivel sokféle szabvány létezik, ki tudja, melyiket teszik bele ezekbe a telefonokba, itt leírják egyébként, nem biztos, hogy minden hálózaton működni fog. Tehát ezért mondom, ilyen problémák lehetnek esetlegesen. Ha ez fontos, persze, hogy mondjuk 4G-d legyen, akkor például ez nem jó választás a telefonnál. Ha elég a 3G, akkor lehet, hogy jó, de lehet, hogy csak egyik szolgáltató 3G hálózatán fogod tudni használni, és nem biztos, hogy te pont annál vagy előfizető. Tehát, hogy ezekre azért nagyon oda kell figyelni, tehát például ezek a buktatói. Meg mi van akkor, ha megérkezik, bekapcsolod, és nem működik? Valamilyen oknál fogva. Akkor mit csinálsz vele?
Jó, mondom, van pozitív tapasztalat, és nekem is van ismerősöm, aki szereti az ilyen telefonokat, sőt, ő ennek a viszont eladásával foglalkozik valamilyen szinten. Na, ő neki megvannak a kapcsolatai például ahhoz, hogyha az ilyen telefonokkal gond van, akkor mit kell vele csinálni, hova kell vinni, javítatni, stb. Stb. De úgy önmagában az ember csak úgy kinéz egy telót, átszámítva ennyi pénz, és akkor na vegyük meg, azért azt gondolom, hogy rizikós, még hogyha tényleg ilyen 30 pár ezer forintokért is lehet ilyen telefonokat kapni. Nem tudok rá mit mondani, én óvatos lennék a helyedben. Ennyit tudok csak mondani. Nem mondom azt, hogy ez rossz, azt sem mondom, hogy ne vedd meg, csak óvatosan. Tehát benne van a rizikó, jó? Tehát benne van az, hogy 30 rongyot buksz, ha mégsem úgy történnek a dolgok, de bízunk benne, hogy úgy történnek, hogy minden jó, jó készüléket kapsz, jól fogod tudni használni, stb. Stb. És annál a szolgáltatónál vagy úgy mellesleg, ami le is kezeli. Az még a buktatója egyébként még pluszban, csak így mondanám, hogy hogy nem tudom, hogy például ezeknél a készülékeknél, mert ugye elég no-name, tehát legalábbis itt most hajpai. Tehát tök jó, csak azért mondhatom így be ezt a márkát, mert Magyarországon ilyen nincs, tehát ez olyan, mint egy kínai vegyesboltot reklámoznék, tehát hogy nem hiszem, hogy ennek túl nagy reklám értéke lenne itt Magyarországon. Na most egy ilyen hajpai készüléknél például ugye a magyar nyelv megléte, az nem tudom mennyire van jelen. Oké, hogy ugye Androidban rajta, és az Androidban benne van elvileg a magyar, tehát át lehet állítani, de valószínűleg, amikor így bekapcsolod a telefont, akkor olyan szép kínai üzeneteket fogsz először kapni, mint annak a rendje, tehát hogy találd meg először benne, hogy milyen nyelven, hogy egyáltalán hol vannak a nyelvi beállítások, ahol átállíthatod egyáltalán magyarra. Nem tudom, mert ennek utána kéne nézni mondjuk a gyártó oldalán, hogy egyáltalán például ismeri a magyar nyelvet. Mert oké, hogy itt egy specifikációban tök sok minden le van írva. Egyébként itt írja, hogy milyen nyelveket tud. Például van Hungarian. Jó, hát akkor azt lehet, már választ is kaptunk például. Na, hát nem tudok rá mit mondani, mondom így első blikre. Nem tűnik rossznak, az árához képest egyáltalán nem. Én azért egy picit félnék vele. Jó? Telefonunk van. Halló, halló, szia! Szia, Vendi, Laci vagyok. Szia, Laci. Kérlek, hogy a tévédet halkíts le, és a telefonon keresztül hallani fogod a hangom, jó? Mert így kicsit késünk. Így jó? Így jó, tökéletes. Parancsolj. Vendi, egy olyan kérdésem lenne, egy asztali gépről lenne szó, igen? Ahol a rendszervinyót le szeretném cserélni SSD-re. Uh-huh. És az alaplapon SATA 2-es csatlakozók vannak. Uh-huh. Most az SSD-nél ugye a 3-ast szereti inkább a sebesség szempontjából. Ez nekem hátrány lehet a SATA 2-es csatlakozóval? Hát olyan szinten lesz egy picit hátrány, hogy nem fogja tudni 100%-ig kihasználni az SSD-nek a maximális sebességét. De ettől függetlenül gyorsabban fog több mint valószínű működni, mint egy merevlemezzel tenni. Csak ugye azért, mert nem SATA 3-as a vezérlő, csak SATA 2-es, ezért egy picit lassabb lesz, mint amennyit amúgy tudna az SSD. Értem, jó, köszönöm. És a BIOS-ba ez nagyon bonyolult ennek a beállítása? Nem bonyolult. BIOS függő? Nem, még csak nem is BIOS függő, teljesen úgy működik az SSD, szó-szó teljesen, de majdnem, hogy teljesen, mint egy merev lemez. Tehát belerakod a gépbe, és ugyanúgy fog viselkedni, mint egy merev lemez. Tehát, hogy nincs ilyen szinten gyakorlati különbség. Tehát ugyanúgy tudsz rá installálni, ugyanúgy tudsz róla bootolni, ugyanúgy, mint egy merevlemez úgy fog látszani, tehát a diszkek között lesz ugyanott a Windows-on belül is ugye az eszközkezelőben, tehát teljes, és a BIOS-ban is úgy fogja látni, mint egy merevlemez gyakorlatilag. Jó. Nagyon szépen köszönöm a segítséget. Oké, nincs mit. Én is köszönöm. Szia. Hello, hello, szia. No, menjünk tovább. Majer Laci, mint mondtam, okosan a szövegekkel, itt most a Putyin-féle dologra reagálva. Próbáljunk meg tartózkodni egy kicsikét ezekkel az ilyen jellegű megnyilvánulásokkal, jó? Tehát ez nem az a fröcsögő fórum, meg nem ez a műsor, mert még a gumiszobába szó-szó, de ott sem annyira feltétlenül arról szól, hogy melyik miniszterelnökünket hova szeretnénk küldeni, ugyebár. Jó? Aztán mi van itt még nekünk? Laci írja nekünk, szép estét, jó a műsor, de neked dolgoznod kell szombaton, hisz te vagy a vendimátor, a gépek lázadója. Az biztos. Most már azért sem. Hát persze.
Szombaton. Nekem az a héten az egyetlen pihenő napom, tehát nehogy már. Jó. Máris szomszéd, így nekünk köszönöm a választ. 13 éve adok a véleményedre. Lejött, hogy milyen szolgáltatónál vagy. Amúgy egy telót átlagban egy-másfél évig használok, utána vagy megunom, vagy a másik miatt lecserélem, szóval ennyit kell, hogy bírjon, köszi még egyszer. Egyébként én is, meg szerintem ezzel nagyjából mindenki így van, tehát hogy vagy legalábbis nekem eddig így alakult, hogy nagyjából 2 évente cseréltem a telómat, vagy egy picit előbb, ez attól függ, hogy meddig bírta maga a telefon. Ahogy itt te is, hogy ameddig bírja, meg ameddig meg nem unod. A megunás az pont egy olyan történet, hogy most egy telefont igazából megunni, azt tudod, hogy már esetleg kicsit lassú. És az válik unalmas, hogy a felhasználó élmény már nem olyan. Hiszen mondjuk egy okostelefon esetén 2 év alatt annyit fejlődik mondjuk az operációs rendszer, és a hardware meg ugye nem fejlődik vele, mert hát azt megvetted, az ugye azon nincs mit fejleszteni. 2 év alatt annyira elavul úgymond a hardware, hogy olyan már lassúcska lesz. Nekem ez van az előző telefonommal, és az előttiről meg ne is beszéljünk. Ugye, tehát hogy szerintem már bekapcsolni se tud, mert hogy annyira lassú, hogy egy napig bekapcsol. Nem. De tényleg erről van szó, tehát az ember a felhasználó élmény miatt unja meg, vagy leamortizálódik a készülék. Hát az egy 2 éves telefon esetén mondjuk az ember azért használja, ne agyisten lejti, vagy pont, hogy véletlenül történik vele valami olyan baleset, ami miatt a telefon betörik, eltörik, javítani kell, blablabla, bla, bla, és akkor ugye elgondolkodik az ember, hogy lehet, hogy már érdemes inkább egy újat venni, mint hogy a régivel bajlódni. És ez valóban általában ilyen 2 évente szokott bekövetkezni, legalábbis nálam is. Úgyhogy ennyi. Köszönöm szépen, amit mondtál, tehát hogy adsz a véleményemre. Én meg tényleg azért osztom meg itt a saját gondolataimat általában, tehát mint mondtam, tényleg ezek ajánlások, tehát nem kell készpénznek venni, mert igazából, mint mondtam, pont ezzelekkel a kínai telefonokkal kapcsolatban, és nincsen kimondott tapasztalatom, tehát rosszat se hallottam igazából róluk, csak belőle milyen kérdések merülnek föl, meg picit túl hype-olják, tehát hogy ilyen okos annyi, és akkor ennyiért, és akkor az embernek rögtön kinyílik a szeme, hogy de jó, hát akkor vegyünk, és azért ennek vannak buktatói, tehát én mindig felhívnám erre a figyelmet, hogy csak okosan válaszunk okos telefont is. Tény, hogy csábító az ára, lehet, hogyha valakinek még bele is fér a rizikóba, hogy 30 rongyé vesz mondjuk egy ilyen telefont, vegyem. Nem mondtam, hogy nem. Oké, Zolival folytatjuk. Szia, Vendi, az a probléma, hogy nem olvas a DVD olvasom, se a DVD íróm, XP Professional SP3-as a gépem, eszközkezelő átja mindkettőt, és megfelelően működik. Mit tegyek? Köszi. Hát először is ugye azt kéne megnézni, hogy itt most valóban az olvasóval van-e gond. Tehát ki kéne szedni azt az olvasót, nehogy Isten áttenni egy másik gépbe, megnézni, hogy ott mit kezd vele. Ugye? Tehát ez így lehet kiszűrni, hogyha valami a gyanakszol, hogy esetleg annak baja van. Vagy, hogyha te az oprendszer hibájára gyanakodsz, ami simán lehet, hogy esetleg az XP-ben van valami gebasz, és azért nem megy, akkor meg nagyon egyszerű lesz, töltesz valahonnan egy Linuxos Live DVD-t, kiírod egy pendrive-ra, bebootolsz róla, vagy ne adj Isten, rögtön egy DVD-ről próbálj meg bootolni, hiszen akkor még nincs operációs rendszer. Tehát ha kikapcsolod a gépet és bekapcsolod, akkor gyakorlatilag még nem töltötte be az oprendszer, de próbálj meg DVD-ről bootolni. Mondjuk egy telepítővel, Windows telepítővel mondjuk, vagy valamivel. És hogy akkor sem, mert ha akkor sem bootol már róla, tehát már akkor sem működik, akkor nagy valószínűséggel a DVD romoddal van valami gond. Bár még ez sem egyértelmű, mert az is lehet, nem tudom milyen a DVD, tehát hogy lehet ugye az is, hogyha régi IDE módú csatlakozó felülete van, mondjuk, hogy lehet, hogy a jumperelés nem stimmel, tehát lehet, hogy pont ha 2 van benne, akkor lehet, hogy rosszul van a jumperelve. Bár mondjuk akkor meg egyáltalán nem látná, de azt mondod, hogy itt látja, csak nem olvas. Furcsa. Tehát mindenképp ki kéne próbálni az egy másik gépbe is. Ha másik gépbe sem működik, akkor tudja, hogy a DVD olvasóval van gond. Ha másik gépbe működik, akkor meg lehet oprendszer probléma, lehet jumperelési probléma, lehet táp probléma, ugyanis a kevés a táp, azért pont az optikai eszközök azok, amik manapság a legtöbbet fogyasztanak. Egyébként nem a videókártya, de az optikai eszköz a második, mert a merevlemezek azok manapság már nem annyira fogyasztanak, SSD-k szinte alig. A gép egyéb többi perifériái azok nem nagyon fogyasztanak, a jó procit leszámítva, meg ugye a videókártyát, ahogy említettem, de az optikai meghajtó az elég sokat fogyaszt, és ráadásul neked 2 is van benne, lehet, hogy kevés hozzá a tápod mondjuk, tápodnak a teljesítménye. Bár akkor is az lenne, hogy inkább nem látná, tehát fizikailag nem látszódna.
mint hogy ott van, látszódik és állítólag minden rendben, és mégse olvas a DVD-ket. Illetve azt is meg kell nézni, hogy mondjuk gyári DVD-ket olvas-e, vagy csak az írottakat, mert ugye az már azt szokta eredményezni, például öregednek a DVD olvasók, akkor az pont azzal kezd el először, úgy kezd először meglátszani, hogy mondjuk bizonyos lemezeket már nem hajlandó rendesen beolvasni, miközben ugyanazt a lemezt egy másik DVD olvasó meg tök jól viszi. Bizonyos DVD olvasók meg kezdenek vállalni, hogy csak ezt a típusú lemezt viszem, csak a mínuszos, csak a pluszos, csak a gyárit, vagy már az se, vagy már ott is problémák vannak, na akkor mehet a kukába, mert sajnos előregedett. Úgyhogy lehet, hogy nálad is ez a gond, ezt ki kell szépen kísérletezni. Egyébként nem mondok tök nagy újdonságot, egyébként egy szervízben is ezeket szokták csinálni, csak ugye annyival vannak beljebb általában egy számítástechnikai szervízben, hogy van csere alkatrész. Tehát én könnyen mondom azt, hogy tedd bele egy másik gépbe és próbáld ki, de ha otthon nincs másik gép, akkor hogy, mibe rakod bele? Akkor mindenképp kell egy ismerőst keresni, akinek van, és akkor vele koketálni, és átvinni, és megnézni, és stb. Ennyivel van bejebb egy szerviz, hogy ott van csere alkatrész, tehát ők rögtön be tudják tenni egy másik gépbe, vagy bele tudnak rakni rögtön egy másik alkatrészt, és ki tudják azzal próbálni. Tehát ugye ez van sajnos, tehát, de így szokták. Tehát így szokták, először lepróbálgatják, és akkor úgy rájönnek. Tehát szűkíteni kell a probléma kört, és akkor egy idő után kiderül, hogy mivel is van probléma. Így szoktak hardware-t tesztelni, vagy szervizelni alapesetben. Persze, hogyha ránézésre látszik, hogy van valamivel gond, akkor azt persze nem kell kipróbálni, hanem rögtön cserélni kell. Na de egy DVD az pont nem olyan, hogy ránézésre megmondod, hogy ez most jó-e vagy sem. Tehát igen, ez a próbálgatós kategória. Jó, aztán... Mohai Szabolcs is egy telefont mutat itt nekünk. Nekem egy ilyen telefonom van, csak ajánlani tudom, dual SIM-es az egyik szolgáltató, a másik pedig egy másik szolgáltatónál van, és tök jól működik, azt mondod. Oké, itt leírod, hogy hol vetted meg ilyenek. Hát ezeket én itt igazából nem mondhatom be, tehát mert írott, hogy itt véleményezzem. Nem tudok róla véleményt mondani, mert nem ismerem. Tehát véleményt csak arról tudok mondani, amit ismerek. Tehát, hogy nem ismerem, nem tudok róla véleményt mondani, meg most azt sem mondhatom, hogy igen, vegyétek, mert az reklámnak minősül, az, hogy hol vegyétek, azt most pláne nem mondhatom. Tehát vannak, nekem megvan kötve itt egy picit ilyen ügyben a kezem, de figyelj, ha te véleményed, te használod, és te meg vagy vele elégedve, és tökéletesen működik, akkor a te ajánlásoddal én is ajánlhatom végül is. Miért ne? Jó, Ferivel folytatjuk. Szia, Feri! Ja, Rendi. Parancsolj! Harmadikán én vásároltam egy új gépet, összeraktam, és működött, vagy 2-3 napig, de most elkezdtem azt játszani, hogy óránként újraindul. Tehát kikapcsol, újraindul. Ma egész nap ment, reggeltől mostanáig, és egyszerűen leállt, és már nem indult újra, várnunk kellett vele egy 5-10 percet. Újra bekapcsoltam, és akkor ment rendesen, most azóta megint megy. Uh-huh. Megnézegettem az alaplapon, meg a processzornál, minden, ezek nem melegek. Tehát uh-huh. Ugyanolyan hőfokú a processzornak a hűtője is, mint az alaplapi chipset hűtője, és a tápnál se forrósodott, tehát semmi. Tehát és jó nagy ventilátor van, hogy mi lehet ilyenkor, garanciális minden, úgyhogy... De ez egybe gép? Tehát, hogy ezt egybe vetted a konfigurációt, vagy te magad állítottad össze? Én állítottam össze. Uh-huh. Hát figyelj, ezt így nem, tehát nem tudom Feri innen ezt neked. Táp az, milyen gépről beszélünk egyáltalán? Hát egy 500 wattos a táp. Uh-huh. 500 wattos a táp, egy jó korszerű Asus, jó minőségű alaplap van benne, H97-es, egy i7-es processzorral, és 3 darab hűtő van a gépben. Uh-huh. Egy a proci hűtője, egy... De ez hányadik, milyen generációs i7-es ez? 4-es. 4. generációs, aha. Videókártya? Nincs benne a... Alaplapi, mhm. Uh-huh. Jó, egyéb más perifériák, mi van még a gépben? Egyedül egy Firewall kártya van benne, semmi más. Uh-huh. Meg egy SSD és egy 320-as Winchester. Aha.
Hát figyelj, neked is azt mondom, amit az előbb ecsetelgettem, hogy ki kell szűrni, hogy mi okozhatja a problémát. Tehát az 500 wattos táp annak egyébként elégnek kell lenni, mert ugye első blikre arra gondoltam volna, hogy kevés a tápteljesítmény, és esetleg az okoz ilyen problémát. Nem, akkor valószínűleg azért nem az okoz, bár egyébként lehet, hogy ezt is azért be kéne mérni, mert lehet, hogy 500... Vadonatúj a táp is? Vadonatúj minden? Mindenben, uh-huh. Úgyhogy nincs használ. Jó, hát figyelj, akkor szép sorjába ki kell szűrni az alkatrészeket. Tehát próbáld meg, hogy mondjuk lehúzod a vinyót, és csak az SSD van rajta. Megpróbálod, hogy esetleg kevesebb memóriát, nem tudom, hogy memória ügyileg hát több modul. De több modul? Tehát két modulban van? Kétszer kettő. Próbáld meg, hogy mondjuk csak az egyik van benne. És így tovább, tehát ezt így el kell kezdeni szépen kiszűrni, hogy mert ha egyszer csak már nem csinálja, és mondjuk kiderül, hogy ho-ho, ez egy memória nincs benne, és most nem csinálja, akkor logikus, hogy azzal a memóriával van valami probléma, mert igazából bármi okozhatja ezt. Tehát bármelyik alkatrész okozhatja ezt. A túlmelegedés, hát azt meg le kéne ellenőrizni a hőfokokat. Mert azt, hogy most te most így ránézésre vagy érintésre megmondod, hogy szerinted nem melegszik, az lehet, hogy kevés. Ott azért hőfokokat is nézni kellene, hát hogy ténylegesen. Hát néztem meg, a alaplap az 29 fokos volt, uh-huh. A processzor az meg 41. Hát az mondjuk így normális, bár a BIOS-ban azért nem mérvadó a hőfok, mert ugye nincs terhelés alatt a gép. Tehát ezt terhelés alatt kell megnézni, hogy mennyire melegszik. Már nem terheli semmi a gépet, tehát a processzort mondjuk, akkor alapesetben nem is akkora órajelen megy. Ugye az Intel Step technológia miatt már például ezek a procik, ezek sokkal kisebb órajelen mennek alapból, ha nincsen kihasználva. Tehát lemegy azt hiszem 800 MHz-re például egy i7-es esetén. Igen. És akkor ahogy van rá igény, úgy kapcsolja be szépen a magokat, illetve az órajelet emeli föl. És akkor már melegedhet viszont. Tehát most 800 MHz-en úgy, hogy nincs is terhelve, lehet, hogy ennyi a hőfok, viszont lehet, hogyha megterheled, akkor fölmegy 60-70 fokra, az meg már mondjuk egy i7-es procinál, egy mai generációsnál, az meg már elég forró, mert azoknál ilyen 55 fok a... Ír az Intel lapján, hogy addig jó, 78 fok. Hát az már határeset, tehát azért a normál üzemi hőmérséklet az inkább az 50... 50 és 60 fok között normális valahol. 50 és 60 fok között normális. Igen. Jó? Na köszi, akkor ezt végig zongorázom, azt meglátom, mert most már úgy sincsen, mert hétvégén se nyitva, ha meg már zárva van az üzlet, úgyhogy legközelebb jövő héten lépni, okay. Amit ezzel kapcsolatban. Jól van, Feri, köszönöm, hogy hívtál. Hello, hello. Én is köszönöm, szia. Halihó, szia. Nos, és hát vége is a műsoridőnek, ahogy én látom, úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek az egész heti kitartó figyelmet, tehát holnap hiába a munkanap nem lesz restart, úgyhogy legközebb hétfőn találkozhattok velem. Köszönöm szépen még egyszer, jó hétvégét, jó pihenés, illetve jó munkát holnapra, aki dolgozik. Szevasztok!